Sziasztok! A mai edzésen ismételten a Boulder of the Week-et fogjuk kipróbálni, remélhetőleg sikerül kiprojektelni a mai edzésen, illetve szettelünk valami nagyobb ugrást, nagyobb dinamikus mozdulatot arra a falra, ott majd mindjárt látni fogjátok. Na, tehát akkor itt látható a Boulder of the Week, és erről a cac feliratú jagról indulunk. Kettő dologra tudok gondolni, vagy valami sasszék kitámasztás ezen az elemen, vagy ha bejövünk alá, akkor ezt nyomással meg lehet tartani. Szerintem ott aránylag könnyen fel lehet majd mentölölni, megfogni az elemet. Aztán egy egyszerű slabbé változik szerintem a dolog. Aha. Hát egy nagyobb terpesz kell majd. Ez minek van itt? Na mindegy. Húha, itt még izgi lesz a dolog. Úgy látom. Na, hogy topolunk ki? Húha! Szóval a verdikt az, hogy szerintem ez egy olyan V5 körül van esetleg, már csak a feltolás miatt, egy kézből itt a sarokban, de egyébként szerintem nincs benne nagy extra kunszt. Na, szerintem kitaláltam az alapkoncepciót. Valahonnan innen fogunk elugrani felfelé. Az a baj, hogy ez a narancssárga pont keresztezi az ötleteimet. Az az ötletem, hogy valahonnan innen a széléről fogunk ugrani arra jobbra felfelé, ezekből a narancssárga fogásokból, és aztán egy underclinggel kell majd szépen keresztbe nyúlni, mondjuk arra a topra. Határeset! Lehet, hogy a lábat feljebb rakom, hát ha könnyebb lesz egy icike-picikét. Aha. Aha. Na, szóval még annyit trikkelünk rajta, hogy közelebb rakjuk a két jagot egymáshoz, mert úgy a felül átnyúlás az nehezebb lesz,
és még kevésbé lehet majd kicsalni az utat. Szóval kész van az út, most már csak annyit kell megcsinálni, hogy topoljuk ki. Igen ám, amikor sikerült, akkor viszont itt volt eggyel magasabban ez a lépés. Tehát ugye sokkal nagyobbat tudok lőni magamon. Hatalmasat kell ugrani. Hát egy zöld cetlit tettem rá egyelőre, de amúgy szerintem ez megfelelő. Piros biztos, hogy nincs. A vége meg nagyon könnyű. Ez már majdnem jó volt. Ez jó volt. Na végre. Jó, szerintem nehezebbre sikerült, mint ahogy eredetileg terveztem, de megvan. Ha eljutottál ideig a videóban, akkor nagyon köszönöm szépen a figyelmet, dobj egy lájkot, iratkozz fel, sziasztok!